Szép jó reggelt kívánok! Május 21-e, szerdai nap van. Mai túránk nagyrészt Bécsen keresztül fog vezetni, és a szlovák határnál fejezzük be, vagy a szlovák határ előtti településen ott lesz a szállásunk. Hát ez most már, ha jól számolom, akkor a 5. napja a túrának. Bringákat már előhoztuk a tárolóból, én már el is kezdtem fölpakolni, persze az órámat azt elfelejtettem tölteni, az most töltőn van, többiek még pakolnak. Béla lehozott már egy kör cuccot. Elindultunk a szállásról, az eddigiekhez képest 4 órával hamarabb, és itt követnek a többiek. És körülbelül 1 kilométer bringázással eljutottunk a Dunapartra, és itt folytatjuk az utunkat. Úgy döntöttünk, hogy bejövünk ide a szigetre, ami végighúzódik Bécsnél a Dunán. Kicsit csendesebb lesz, mint az autópálya mellett. Hát nem jöttünk még sokat eddig, ott az a siló, vagy terménytároló, vagy nem tudom én mi az ott, ami látszik a kép közepén. Ott jöttünk ki a Dunapartra. Ott a háttérben Bécs. A toronyházakkal. Itt jobbról pedig a nagyobb Duna van, nagyobb Duna ág. És ha nem is teljesen, de majdnem végig fogjuk tekerni a szigetet. Madárcsicsergős reggel. Itt is fönt egy templom a hegyen. Fotószünet. In 450 meters, turn left. Now turn right, then turn left. Hello!
Elhagyjuk lassan a szigetet, illetve nem is annyira lassan, mert mindjárt átmegyünk itt a duzzaszton. Egy pillanat és mutatom. Végigjöttünk a hosszú szigeten, van még egy kicsi belőle, de a következő híd az utolsó, azon nem akarnék átmenni, mert ott autóforgalom is van. Ott a Béla duzzasztón. Meggondoltuk magunkat, In 90 meters, és turn mégis a slightly left. következő híd alatt fogunk Now turn slightly left. kimenni. In 200 meters, turn left. Szóval a következő híd alatt lesz egy bicikliút, és azon fogunk kimenni a szigetről. Ez alatt. Sziasztok, madarak! 250 meters, turn right and follow bike trail Eurovelo 6 part Austria leg 9 common. Itt hajtunk föl a biciklis hídra. Turn right. És most egy ideig a töltésen megyünk. In 80 meters, turn slightly left. Ez itt mellettünk, jobbról, még Now turn mindig slightly left. mindig a Kis Duna, illetve az a sziget, amin mentünk bent eddig. Continue. Van is még híd a szigetről, csak hát az a híd az a félsziget végére megy, amiről nem bírunk az útvonalunkra kijönni, így elhanyagoltuk azt a In 200 útvonalat, meters, illetve turn itt a slightly partit left. is. Csodaszép vegyi üzemek között jöttünk az elmúlt pár kilométeren, de elhagytuk őket, és most itt a töltés mögött megyünk, még közel 10 kilométert. Ott látszik még a vegyi üzemeknek a tárolói. Ott egy röpcsi száll, itt vagyunk Sveháton egyébként. A reptér a másik oldalán van a Dunának. És még az is lehet, hogy meg fogunk ázni. Röpülő. Kis szemerkélő eső ijesztget itt minket. Ezért föl is vettük legalább részben az esőruhákat. Ennek örömére kisütött a nap, de hát nem sokáig tartott, mert már el is múlt. Egy kis földes, kavicsos út is kijut. Lassan a végére érünk. Turn left and follow bike trail Eurovelo 6 part Austria leg 9 common and bike trail Donnerid Weg. Szóval lassan a végére érünk itt a töltés melletti útnak, és folytatjuk utunkat a Donauradweg 1-es Eurovelo 6-os úton. Arról jöttünk. Most meg erdei földes út, egy pár száz méteren.
Átjöttünk a jobbról lévő ártéri erdőn, és följöttünk a töltés tetejére, és itt folytatjuk utunkat egy nagyon enyhe szemerkélő esőbe, balról pedig szántóföldek. Csodás bodza illat van. Ott egy nagy sikló az úton keresztbe. Pihenő az úton a hosszú töltésen. Folytatjuk egyenesen az utunkat a töltésen. Nem megyünk el a komp fele. Ilyen érdekes híd van ott. Néhány kilométert megyünk szépen így a töltésen, majdnem nyílegyenesen. Ennyire nincs semmi mellettünk sem. Aztán fölmegyünk majd a hídra, és átmegyünk a másik oldalra. Egy kis farm. És itt is kecskék megtűnnek. Haimburg 13,5 kilométer, ott lesz a szállásunk. Ilyen holtágak között haladunk egyébként, bár nem annyira látszik a úton, csak a térképen. Megint kavicsos úton haladunk, de majdnem olyan jó minőségű, mint az aszfalt volt. Ha az ember jól eltalálja a keréknyomot. Pihenő. És ismét egy holtágnál vagyunk. Mit mondtak az emberek? Még mindig a kavicsos úton, de mindjárt aszfaltra érünk, és hamarosan elérjük a hidat. Már nem ezt a hidat, hanem ami majd a Dunán átvisz. Na, ott a híd előttünk, amin át fogunk kélni a Dunán. Az lesz, amire föl fogunk hajtani. Arról jöttünk, és ilyen ketrecek közé szorítva megyünk a hídra.
Nem a legkellemesebb a széles csomagokkal. Már van itt egy víz alattunk. Nem hiába ilyen hosszú ez a híd. Kb. 2 kilométer, amennyit itt kell mennünk. De lassan már a főhídnál leszek, mint a mellékelt ábra is mutatja. Abból az irányból jöttünk. Szerencsésen átértek a többiek is. Nem annyira jött be a hídon való bringázás, de innen lentről már minden jó, minden szép. Megyünk tovább a Donauradweg 1-es Eurovelo 6-os úton. Ott van egy csomó bicikliút kiírva, ami ide tartozik. Szóval megint a folyónak a jobb oldalán vagyunk, tőlünk még jobbrább, meg ilyen hegyek, dombok. Az a vár lesz a szállásunk fölött. In 200 meters, turn slightly left. Na és bizakodunk benne, hogy találunk kajádát. És találtunk remélhetőleg étkezőhelyet. És ott a Duna, amerről jöttünk, meg ott a híd, amin átjöttünk. Ilyen kilátás van az étteremből, ahol megálltunk, az egyik irányba, és ugyanígy a másik irányba is. Ott a híd, és itt a Kajádának a kerthelyisége, amiben kiültünk. Ez szállás is, vagy olyan Gasthof, amiben megszálltunk eddig. Annak van kerthelyisége. Kaptunk is ennivalót. Végre valahára. Nem éhezünk tovább. Na, az utolsó 100 métereket tesszük meg. Mindjárt elkanyarodunk a Dunapartról. Pontosan itt fogunk elmenni. Városkapu. Templom. Now turn right. És mögötte ott látszik a vár. Turn slightly left. És a mai szállás El Pirata. Kalóztanyán külön ágyon alszunk, hát külön szobában alszanak a Béláék, igen. Hát menj át, nézd meg őket. Van egy kis lyuk az ablaknak, és van egy fürdőszoba. Na hát elindultunk fel a várba. Vezetnek minket.
Ott mászik a Kelgyó, megy föl. Arra is, meg arra is. Na hát egyenlőre még nem is vagyunk teljesen fönt, de hát ilyen kilátás van, ott van lent a Duna, meg itt a város. Másik látkép a hegyoldalról, a Dunára, azon a hídon jöttünk ott át a távolba. Jaj. És itt van szépen végig a Duna, meg a messze a látkép. Itt vagyunk a várkapunál. Ja. Jó kifulladtunk. Ott a várfal. Arra pedig a látkép innen magasabbról. Jó messze ellátni. Ellátni majdnem Bécsig, vagy lehet Bécset is látni. Ott a távolba. Na hát, itt vagyunk most már a Várfokán. Innen jó messze el lehet látni. És arra folyik szépen tovább a Duna Pozsony felé, ahova holnap fogunk érkezni. A belső várnak a bejárata. A lakótorony. Valami lehet a templom, vagy akármilyen valaminek a romja. Különböző épületek. Na ide mindjárt visszatérünk. És ott egy autentikus májusfa a kobakokkal meg a munkavégzés táblával. Hát akkor visszatérünk ehhez a momentumhoz, és jövünk itt a alagútban. És ott a távolban látszik Pozsony, mindjárt ráközelítünk. Tehát az ott a távolba valószínűleg Pozsony. Bár ilyen gyárakra nem emlékszem, de attól még lehet. Majd meglátjuk holnap. A lakótorony ismét, amiben nem tudunk már fölmenni, mert zárva van. Na hát ott a távolba Pozsony. Arra van a szállásunk lent. Arra meg a Duna. Ott meg a Béla, Gabi és Erika. Beleférünk, mert széles szávú, vagy mi ez? Nagy látószögű. És ott a vár, látod? Ott a bás. Az az óváros ott lent. Ott az óváros lent. A szép kis óváros. Látszik a várfal, ott megy végig, látod? És lejöttünk a lenti várfalhoz. És megyünk Bódba vásárolni. Megvettük a holnapi reggelit itt a mögöttem látható Billában, mert sokaltuk 2 főre a 30 eurót, így elköltöttünk 26-ot, tehát spóroltunk párat. Szóval még egyszer a szállásunk, ott fönt az a 2 kis ablak ott a háromszögbe, az a szobánk ablaka, ennek a szuper elrendezésű szobának, ott legfelül.